Hello mindenki! A mai videó az úgy alakult, hogy sürgősen kellett csinálni egy videót. És gondoltam egyet, hogy mi lenne, hogyha egy AI mondaná meg, hogy milyen kis road tripet csináljak itt Szeged környékén. Hát az AI azt találta ki, hogy menjek el úgy, hogy Kiskunfélegyháza, meg Szelídító, meg Bugac, meg így ilyesmi környékekre. Csak az AI csak azt az időt vette számításba, amíg én a főúton vagyok. Plusz egy kis nézelődési idő. Viszont, ahogy én utána számoltam, ez már nem fért bele az időkeretbe, ami így erre a mai napra esik. Úgyhogy ebből kiválasztottam egy valamit, amit most megyünk és megnézünk. Most már nyilván is indultam, egy ilyen nem kevésbé érdekes szakaszt azt ki is hagytam most így ebből a videóból. Töcskék meg be akarnak jönni. Na de, ugye a Szelídítót, tavat, tótot néztem ki úti célnak, úgyhogy azt fogjuk megnézni, úgyhogy végül is valamilyen szinten segített az AI, csak valamiért a magyar térképpel nincs tisztában. És hát most puskázni fogok, mert hát egy-két utat eléggé nehéz lenne megjegyezni, amik ilyen számmal jelöltek, de hogy neked ki mondta, hogy bejöhetsz? Figyelj csak, lehúzom neked az alakot. Úgy. Az Armatronic klíma. Ilyen kicsirésem bejön a tücsök, szöcske bánat. Viszont le kell húzni az ablakot ahhoz, hogy kívánjam. Na, gyorsan még mielőtt megtalálna az autó potyautasokkal. Maga az útvonal, mert ahogy néztem az útvonalat, azért egy szép kis útvonalat össze lehet itt hozni. Ugye... mi lenne, hogyha térképen mutogatnám, ha már van. Szóval, ugye Szegedről indulva, elindultam erre Bordány felé ha nem raknám rá a tokot a füzetre, akkor látnám is, hogy melyik az az út. Igen, itt erre Bordány, Üllés, és most ugye itt vagyunk Zsanán. Ez az 5408-as út, és ez a szakasz lesz itt felvéve Zsana és Kiskunhalas között, mert itt habár helyenként nem a legjobb az út, de ahol meg jó, ott viszont vannak jó kanyarok. Konkrétan olyan, hogy a kanyarok vannak felújítva. Pont az érdekes rész. Úgyhogy majd úgy vágom össze, hogy az jó legyen. Aztán Kiskunhalasról majd elindulunk itt fölfelé. Feladom. Mondjuk, hogy Kiskörös megvan. Kalaptartón van a tücsök. Ugye Kiskunhalasról, ahogy jövünk föl a 73-ason, ugye egy shortcut, és akkor Kiskörösről meg eljövünk ezen az úton, ami az 5301-es, és itt igazából van két lehetőség is, hogy hát ami most pont lelóg, hogy Kalocsárról menni az 5308-as úton, és akkor itt térkép alján Szakvárnál csatlakozik bele az 5311-es, ami hát ahogy Google Street View-ba lepakoltam a kis emberkét, lehet, hogy fel van újítva, de lehet, hogy nem, úgyhogy majd kiderül. Próba cseresznye. Azt majd megnézzük. És ugye itt ezen az úton fogunk feljönni, itt van a Szelídító,
És ott megnézzük, hogy lehet-e jó autós képeket csinálni, meg hasonlók. El is indulunk, meg is nézzük. Na itt meg van valami kis hidacska. De jó! Ez jó pofa. Be is van lassítva a furgó. Nagyon ez nagyon szép kis hely. Felcellnél figyelni kell, mert valahogy hülye is meggondolja az útja végén magát, hogy mégiscsak amarra szeretne menni. Valahogy jönnek a kis pálcának. És hát nem autóval érdemes vadászni a pálcánokat. Eszembe, amikor azt mondják, hogy az Alföldön unalmas autózni, nincsenek jó utak, akkor ez mi? Szép táj! Ez az előző két kanyar, ez barom jó volt. Még ismeretlen út, inkább óvatosba. Közelítjük meg ezeket a kanyarokat. És így beértünk Szakvárba. Jaj, hát ez így nagyon jó út. És itt van ugyebár az elág, amit mondtam, hogy ha nem lett volna felújítva ez a szakasz, akkor lehet, hogy az hamarra jobb lett volna jönni, de érdemes volt megkockáztatni, szerintem. Kombinációba raktam le magam, akkor nézem, hogy jó itt az aszfalt. Ugye, hogy hívják, van Street View-ban. És alig vannak az utakon. Csomó helyen így növényzet az eléggé menőtte már így a kanyarokat. Ezért itt is érdemes úgy lenni elsőnek, hogy először csak egy ilyen, úgymond ilyen megnézőkört megy az ember. Na és hát meg is érkeztünk. Itt kell majd valahol megkeresni azt a tót, mint az AI mondott. Na úgyhogy ha meg lesz, akkor majd onnan folyt köv. Hát,
megérkeztünk arra a helyre, amit kinéztem most még így gyorsan településen belül, hogy innen lehet rá jó képeket csinálni. Egy autóval meg a tóval a háttérben. Borzasztó szűk kis utcák vannak errefelé. Nagyon-nagyon szűkek. De megoldottuk. Túlpartot is néztem, az végig strand. De igazából tök jól néz ki. Ez egész környék, úgyhogy az AI nem tévedett. Tényleg szép hely. Hát annyi, hogy hiába kértem tőle azt, hogy ilyen nagyon autós dolgokat mutasson. Nem jött össze ez annyira neki. Mert jó, itt lehet tónál egy-két képet lőni, de nincs is akkor a hely, meg igazi nem pont ilyesmire számítottam. AI, please! Viszont most megnézzük, hogy milyen képeket lehet innen lőni. Ez a videó, ez ennyi is lett volna mára. Remélem, hogy tetszett nektek. Jó lenne, hogyha lenne már komolyabb technikám, amivel jobb felvételeket tudok csinálni, például kintről is, meg minden, de megpróbáltam kihozni a maximumot ebből. Remélem, hogy sikerült, és remélem, hogy élveztétek a videót. És legközelebb megtalálkozunk. Na, sziasztok!